Ez az a projekt, amit azon az emlékezetes napon, amikor zuhogott a hó, nyitottunk meg, tulajdonképpen ott a Ramazetter iskola előtt, tehát a csapadékvíz elvezetés projekt ez, ahol a kivitelező az Eszelbau, és nem ott a Ramazetter utcában, hanem a Petőfi utcában kezdik el, mert ugye egyébként a Ramazetter, illetve elnézést a Ramazetter iskola előtt az Árpád utca és a Petőfi utca az a két terület, ahol ezek a munkálatok folyni fognak. Hát elkezdődött, én nagyon remélem, hogy 2-3 hónapon belül végeznek is. Felfordulásra tulajdonképpen olyan értelemben számíthatnak az ott lakók, hogy nyilván a saját kapujukhoz való bejutás egy kicsit nehezebb lesz, körülményesebb, de ezt mindenhol megoldja a kivitelező, tehát ilyen szempontból sem kell félni, meg hát nyilván a parkolási lehetőségek, illetve közlekedés egy kicsit le fog lassulni a munkálatok miatt. Ahogy láthatják, a sümegiek ott a jéggyártól nem messze létrehoztak egy olyan területet, ahova az építési anyagokat betárolja a kivitelező, és folynak a munkálatok. Persze természetesen, mint minden ilyen projektnél, ahol a föld alatt kell tenni valamit, és igazából akkor derülnek ki a problémák, amikor már ásnak egy kicsit. Hát itt is vannak, ha jól hallottam. Úgy tudom, hogy van néhány helyen probléma, hiszen a szennyvíz kivezetések nem mindig olyan mélységben vannak, ahol annak lenni kéne, vannak olyan helyek, ahol nincsenek is erről tervrajzok, úgyhogy vannak azért itt kezdeti nehézségek, de hát nem ez az első projektje kivitelezőnek, tehát biztos vagyok benne, hogy úrrá lesz ezeken a nehézségeken, és szépen haladni fog ez a beruházás, és akkor már készen állunk arra, hogy reményeink szerint azért még az idén nyár vége felé elinduló körforgalom projektet is egybe lehet csiszolni ezzel a beruházással.